belőle például az ilyen szenvedéseket, ahol órákig tehát megakadtam, meg ilyesmi, meg amikor hozzá sem nyúltam, tehát voltak olyan napok is közben, tehát egyhúzamosan nem tudok semmit csinálni, tehát ezt már megszoktam magamtól, megbékeltem vele. Mondtam, hogy itt a Facebookon, hogy menüt csinosítgatom, de nem tudtam annyira, mert ennél sokkal jobban megoldhattam volna, hogy ilyen 3D-s meg minden cucc, csak itt valamiért nem stimmel, tehát avval szenvedtem tegnap este is, és tehát nem tudtam vele mit kezdeni. Azóta még ma reggel kicsikét javítottam a bugokat, egyéb másokat, de azért majd később majd itt lesznek dolgok, tehát ezeken mindenféleképp vagy valahogyan megoldom. Tehát itt van a karakterek, ebből van 3 karakterem, előzőleg is akartam mutatni a videót, tehát ez a harmadik karakter, ez már abból van, hogy most előbb fölvettem, csak rajta van benne egy hiba. Jó, oké, ezt most gyorsan kijavítottam, tehát most létrehozok még egy karaktert, hogy bemutassam, hogy itt lehet így egyedien megoldani a karaktert, mindent lehet változtatni, de mindegyikből ilyen pillanatban még csak 2 fajta választás lehetőség van, de ez bárhogyan egyedül varázsolhatod. Például ilyen kombináció még nincs. Ide beírom, tehát valami, akármi csak szám legyen, tehát van, hogy ide beírtam, csak úgy meglegyen a név, létrehozom, és aha, egy újabb hiba, ez se baj. Ez a másik gáz az ilyen fejlesztésekben, tehát az indie játékokban, hogy rengeteg benne a hiba, tehát egy ember nem tud minden hibát észrevenni, kijavítani. Kijavítani ki tud, csak sok idő alatt. Na, akkor lépjünk be a világba, itt is vagyunk. Kamerát, aha, és ott van a nevem, egy újabb hiba. Ott láttam valahol a nevem, ja. Itt kéne írni a karakter fölött, de problémák vannak megint csak. Tehát itt van így a teljes egy nézet, görgővel tudsz így ráközelíteni, eltávolítani. Jobb egérgombbal úgy tudod mozgatni az egeret, hogy a karakter ne forduljon, viszont balklikkel pedig úgy forog, amerre épp vagy. Csináltam az animációt, meg láthatjátok, hogy ezek így konkrét modellek, nem használok külső fájlokat, tehát nem betöltöm, meg nem ilyen animációszerkesztővel csináltam, hanem mindezt GameMaker-es parancsokkal, ilyen értékekkel, meg mondjuk a 3D-s funkciókhoz ilyen forgatás, tehát ilyen, hogy elforgatni dolgokat, és avval csináltam meg mindent. Tehát nem akarok külső fájlokat használni, tehát ilyen portable játék lesz ez majd, hogy bárhol elviszed egy pendrive-val, rádobod, azt akkor is indul, tehát nem is kell hozzá semmit. Nos, látjátok, hogy az ott micsoda, kérdezhetitek. Nos, van itt egy leltárunk, ahova felkaphatjuk a itemet, illetve át is rendezhetjük esetleg másik helyre. Na mondom, áthelyezhetjük másik helyre, csak nem pontos, hogy nem annyira precíz, úgyhogy hogyha valahol máshol dobjuk, akkor ez ledobja így elénk. Hogy mik is itt előletek a dolgok, itt, tehát így ez az egész így user interface, hogy néz ki. Itt vannak az 1, 2, 3, 4, tehát az első 4 az majd ilyen skill-eknek lesz a helye. Érdekes, hogy nem rajzolja ki, újabb hiba. A poti, ide lehet majd tenni külön a potikat, itt lesz majd így egy nagyobb térkép. A kisebb térkép szerintem itt le fogom venni, gyerekek, mert ez így nagyon csúnyán néz ki, tehát ez így hihetetlen, tehát itt lesznek majd a küldetéseket így konkrétan egy megnyitő, és akkor így kiírja szépen, hogyha épp nem tudod, hogy mi pontosan a küldetésed. Itt lesznek a skillek, amiket majd rakosgathatsz. Ez ugye a leltár, és ez majd egy menügomb lesz. Na, hát akkor ide jövünk az NPC-hez, megyünk az F betűt, és kiír nekünk egy ilyen rizsaszöveget, tehát nem valami nagy a quest, arról szól, hogy ide el kell menni a másik NPC-hez.
és akkor tőle jöttem, persze. Ahogy itt vannak HP, a mana, az XP. Igen. Jó, most ide megyek. Tehát igazából ez nem olyan nagy cusz, tehát itt is az vagy. Segíteni akarsz, ahogy említettem, éhes vagyok, a testvérem közelében láttam egy nyulat. Igen, és akkor igen, gyerekek, az ott egy nyúl volt. Nem patkány, nem rozmár, nem egér, egy nyúl. Nem tudom, mennyire látszik. Na, maradj már nyugtom. Na, ott látjátok. Nekem nagyon rozmárnak nézett ki, tehát így olyan csináltunk texturákat hozzá. Mindegy, és akkor ide közel megyünk, és elkezdjük ütni. És láthatjátok, itt vannak kézmozdulatok, meg az életcsíkja ilyen 3D-s. És itt láthatjátok az első rublikát, hogy az ilyen tölt. Úgy, mint a WoW-ban, meg az ilyenekben, hogy azért mégse, tehát legyen valami látvány annak, hogy a skill mikor töltődik be. És akkor én ezt így oldottam meg. Ugye láthatjátok, itt kaptam XP-t. A szintlépést még nem csináltam meg, mert még annyira, tehát ez csak ilyen teszt dolog, tehát a lényegesebb dolgokra figyeltem oda, tehát maga ez a harcrendszer, meg ilyesmikre. Tehát harcrendszer, animáció, meg ilyen hasonló dolgok. Tehát ilyenekkel voltam lefoglalva. Hát jelenleg így ennyi a játékom. Visszajelzéseket várok, mert egyszerűen, tehát annélkül nem tudok én, mert én egyszerűen fők attól, hogy másnak hogy tetszik a játék, meg hogy viszonyulnak hozzá. Tehát ennyi volt a jelenlegi, és hát persze ezt nem kell mondanom se, a karakterre választó látható volt, hogy van mentés, nem azt az eredeti mentés használom a Game Makernek, hanem ilyen más alapú ez a szöveges cuccba lementés, akkor ez így hát ez is sokkal kevesebb foglal meg mindent, tehát az is csak pár kilobájt, a pár megabájt helyett. Szóval ennyi a jelenlegi videóm, sziasztok!